Sziasztok, kedves barátaim! Folytatjunk. Múltkor beszéltünk a korai kelésről, de ma elmondom, hogy miért fontos természettel összhangban lenni. Trükk ez a bolygók. A bolygók befolyásolnak az embernek a testét, a tudatot, a pszichikát, szerveket, teljes hatással vannak, csak nézzük meg a Holdot, ami nyilvánvaló, mit csinál a Hold az óceánnal. Dagály és apály több tonna vízet el tud mozdítani a Hold. Szóval akkor képzeljünk el, hogy mi ennek a Holdnak hatása lenne embernek a pszichikára. Ezért 4 óránként változik, melyik szervek aktívak, melyik passzívak az ember szervezetben. Sosincs ilyen, hogy mondjuk az emésztés 24 órában aktív, vagy anyagcsere, vagy az méregtelenítés mindig aktív. Nem. A szervezetnek a méregtelenítése bizonyos időben szokott történni, és ez például éjszaka, hajnal, 2 órától. Majd erről fogunk beszélni, hogy mit kell csinálni, mikor kelünk, és ez pont azért, mert van egy ritmus a szervezetek. Hogyha ember összhangban él a természeten, a ritmussal, ami már a szervezetünk úgy működik, akkor hosszú élete lesz, minimális betegsége lesz, vagy akár nem lesz betegsége, a pszichika jól fog működni, éles lesz az esze, jók lesznek a kapcsolatok, sok szerencsét vonza magára, bölcs ember lesz, és mély lelki dolgokat meg fog érteni. Mindegyik bolygó egy külön hatása van a szervezetbe, de 2 fő bolygó, ez a nap és a hold, ami ritmusával kell, hogy éljünk. Meg a kakas is követi a napnak a ritmusát. Kövessünk, meg tudod csinálni, és próbáld ki, és nagyon hamarosan meg fog változni az életed. Mert a sikerélet és a jó szerencse kezdődik a korai keléssel. Köszönöm szépen, ne felejtsünk el lájkolni a videót, iratkozzatok fel a csatornára, majd folytatjuk. Köszönöm szépen, Hare Krishna!